Mert igen, megtréfálod reménység, más nótát fúj néked idegen nemzetség. Nézd el csak, mint regnál rajtad az németség, már az te országod, életed is kétség, életed is kétség. Megkérték, s megkérik tőled az porciót, vármegyékre osztják számtalan sok adót. Megnézik házadnál te kincses ládádat, elvonják alulad paplanyos ágyodat, paplanyos ágyodat. Most nem parancsolhatsz, mert nagy te rabság, miként fújják véket, csak úgy köl táncolnod. Idegeny nemzetre szállod szép országod, tőled elvétetett aranyszabadságod, aranyszabadságod. Ez egy néhány versek Magyarország dolgát, mutatják és írják nagy nyomorúságát, mert ő elvesztette régi igazságát, jó Mátyás királynak drága szabadságát, drága szabadságát. Az 1600-ban és 97-ben, az pünkös havának második hetiben, írám ez verseket szomorú szívemben, az Magyarországban való nagy ínségben.